És sziasztok, üdvözöllek titeket. Hát srácok, eljött ez az idő, hogy végre What Remains of Edith Finch játékot elkezdjük egyáltalán, mert hogy ezt már nagyon régen elküldte nekem az ezredes, és hát így halogatva volt. Igazából az eredeti terv az volt, hogy Eszterrel játsszuk ki, de itt nem lehetett megoldani azt, hogy egy gépnél ketten legyünk, mint ahogy a régi Your Heroic Couple-ös streamek kapcsán volt. Helyette ugye a kétgépes streamelés lenne így ebbe a stúdióba előnyös. Úgyhogy végül is most én fogom ezt elkezdeni. Majd meglátjuk, hogy hogyan haladunk benne. Lényeg az, hogy sikerült honosítani. Bár egy kicsit máshogy kellett, mint ahogy az eddigi honosításokat, és remélem, hogy ebből nem is lesz gond a jövőben. Illetve a játéknak csak egy saját felbontása van, ami egy kicsit fura nekem, mert ez pont passzol egyébként, ez a képarány, de nem tudom, hogy máshol nagyobb monitorokon, vagy kisebb monitorokon ez hogy néz ki. Lényeg az, hogy akkor kapjunk bele a kalandba. Én se tudok egyébként nagyon sokat a játékról. Remélem, hogy majd a hang az nem lesz túl hangos. Egy kompal utazunk szerintem. A lot of this isn't going to make sense to you, and I'm sorry about that. I'm just going to start at the beginning, with the house. Lehet, hogy most visszamegyünk ilyen gyerekkori helyszínekre, és megpróbáljuk összerakni az életünket. Kicsit olyas, mint a Vanishing of Ethan Carter. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms. Wow! Ilyen postaláda kéne nekünk is. Inside the mailbox were bills from 7 years ago, marked urgent, open immediately. Az igen. I hadn't been back since my brother Lewis's funeral. Nem tudom, hogy ez most ilyen Unity-s, vagy ilyen Unreal-es történet, de nagyon ilyen volt a Ethan Carter. My mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Maybe she thought I'd know. Or she thought the mystery would be enough to bring me back. Érdekes ez a ház. No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoofprints. A másik úton kellett volna menni? Ura, egy kicsit a grafika, nem tudom. Úgy képzeljétek el, hogy minden ultrán van, szóval... The truth is, even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. De pont az ő tesója. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Now, as a 17-year-old, I knew exactly what those words were.
I was afraid of the house. Kicsit halkítok a játékból, mert... Nem így is marad. Nekem most ilyen Haunted Hoteles epizódokra emlékeztet. Emlékeztek, hogy végigjátszotok az összeset? 13, 14 részig. Lehet, hogy azóta már jöttek ki újak. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Doggy door. De ezt nem örökölte meg? Ez így lett itt hagyva, ahogy volt? Ott érnek a sedje. The power had been turned off the night we left. Ja, igaz, tényleg nem fizettétek be. For the first time in years, I felt like I was home. Megvan ez a feeling. But instead of a family, there were just memories of one. Éppen valami almás pite készült volna. Mi ez a sok halkonzerv? Like how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Ja, hogy a konzervgyárban egy kicsit így hazacsent dolgokat. Nothing in the house looked abnormal. There was just too much of it, like a smile with too many teeth. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house, after it sank. The table was still a wreck from the night we left. My mom was the only one of us who could imagine Great-Grandma Edie living in a nursing home. Ja, azért van a lépcsőn is egy olyan It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Nem rosszul néz ki. Főbejárat. A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. My mom wasn't much of an optimist, but she never stopped believing that my brother Milton was alive. Jók ezek a feliratok. Szeretnék több ilyet látni játékokban. Mi az, ki van burhabozva az ajtó? Jó. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Ja, hogy itt ez az ilyen szigetelés, hogy most így mindenki van? Nem tudom. The last time I was in Edith Senior's room, I was 10 and she was painting my portrait. Ez a Giant Sparrow, az a cég, aki, vagy egy csapat, akik csinálták ezt a játékot. Lehet, hogy így visszaköszön néha. Nagyon kis otthonos. De nem tudom, ez a púrhabozás. Vagy itt nem kulcsokat kell gyűjteni, hanem ilyen snitzereket? Until America grew out of it. Mom must have locked the third floor stairs on the night we left. Ez itt sötét. Remélem, hogy majd lesz világítás. Ott lenne nappali. Jó az a parönkasztal. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with, if she hadn't died in 1947. Ezt így megőrizték így az utókornak. Szia Kácsa, Hali! Biztos csak ez volt a modell pagbaja.
Nem tudom, valahogy ezt még ki kéne nyitni. Szerintem az lehet, hogy amúgy az, hogy így megpróbálták az utókornak így konzerválni, bár nem értem, mert senki nem jön ide. Itt rejtélyes. Fogunk innen bármit is elindítani. Ó, ez ilyen Harry Potter szoba a lépcső alatt. Hát itt van valami doboz. Mozogj már! Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Kicsit csak creepy. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Egy darab kulcsunk van. Szerintem ha megtaláljuk, hogy hova kell, akkor onnan már el tudunk kiszólni, de egyetlen zárba se volt jó. Ó, azért rengeteg könyv van itt, kicsit veszélyes. Mit lehet itt használni? Itt van valami ablak. Van még egy garázs. Nem, ez az egyetlen garázs. Lehet itt valami eszközt találunk, amivel fel tudunk ajtót feszíteni. Szia, ezredes! De nem, annyira nem lesz unalmas. Kell felfogni egy feliratos interaktív. Ja, Bencuhali. Hát, ó, ott a snitzer, de nem tudom felvenni. A furhabos ajtó, ez... Itt van az ajtónak ez a befeszítő... Tudom milyen, úgyhogy itt valamiért ezek le lettek lokkolva. Én úgy kezdtem neki, hogy tényleg csak egy picit belelestem, és nekem tetszik ez a stílus. Mondtam, hogy a Vanishing of Ethan Carterre emlékeztet. Ha kicsit sötét, akkor tudok egy kis gammát ráadni, bár gondolom, hogy később majd lesz több világítás benne. A lámpát ezt kell vinni. Na, valahogy ezt el kellene kezdenünk kideríteni, ez az egyetlen kulcs, ez sajnos nem. Főbejárathoz se jó. Mert ugye nem ott jöttünk be. Nem egyik ajtóba se lehet beilleszteni, nem, nincs is rajta kulcsjuk. Ez a leskelődés. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Tényleg azt a sorozatot vágjátok, hogy Lock and Key, vagy kulcs az árja, magyarul azt hiszem az a címe. Jó, ma mehet? Jó, oké. Okay. Ez ilyen érdekes felbontása van, és nem is lehet átállítani. Az volt ilyesmi, az a kulcsos ház, abban is ilyen dolgok voltak. Mit lehetne még itt megnézni, ami ez a kép? Ez Whenever people ask me about my family, the first thing they always want to know about is Barbara. Sokan nem szeretik az ilyen lineáris kémeket, pedig szerintem, ha rövidítő sztori, akkor az tökéletes. Ugyanezt mondom a Edith's father Odin built the original house. Ugyanez a Vanishing of Ethan Carter részemről, hogy tényleg lineáris, meg egyszer játszható, de elég maradandó. Arra a teraszra vajon hogy lehet kimenni? Ó, várjatok, itt valami I spent a lot of time playing in Great Uncle Walter's room. Ez volt a régi ház, ami elsüllyedt, mert annak a I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Amúgy tényleg ez a jó felfogás, mert beszéltük egyik nap, hogy milyen játékokból lehetne filmet csinálni, és
Jó, van egy-kettő, ami például a szómából abból tényleg érdemes lenne, de szerintem alapból az elgondolás nem jó, hanem vannak a filmek, meg vannak a játékok, és játékokat kell Lewis úgy told me there felfogni, were mint secret valami passages, but I never believed him. teljesen egyedülálló ilyen entertainment. És nagyon sokan így elkönyvelik a játékokat, hogy az csak Turns out, játék. my mom was really good at keeping secrets. Ez valami nagyon... Hogy kell húzni. Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Jók ezek a secret helyek. Reading this, maybe it sounds like I had a plan, but I had no idea what was behind that door. Ezért így kell bemenni a szobájába az. Just like I had no idea where all this was gonna lead. Szerintem a rendes ajtó az viszont be van. Nem. De. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Wow. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Például a Plague Tale-t azt én rohadtul vártam, és annyira terveztem, hogy fogok belőle streamelni, hogy közben megjött most a második része, vagy a kiegészítése. Úgyhogy nem tudom, mikor fogom folytatni, vagy egyáltalán elkezdeni. Az álomba vagyunk. Ilyen kicsi a gyerek. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. LOL! Az meg ott egész szar. Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. De pisilnem kell, bazd meg! Ki zárja be a gyerekét? Lehet itt valami sötét háttérsztori lesz. Ja, hogy van neki? Egy a lakosztály. I ate a lot of things that night. Nincs éhezés Magyarországon. Még egy kis gammát? Jó. Hogy tudjátok mit lehet, hogy... látszódik ez? Ez látszódik, akkor maxon van. Így már maxon van. My Halloween candy was all gone. Na, ez pont aktuális, elfogyott a Halloween-i cukor, és szerintem most már ilyen karácsony felé It was a barn vagyunk. swallow going back to her nest. I reached out for her. Nem van láncolva, bazdog az emeleti ablak. And suddenly... I was a cat. What? I tried to be quiet, but the bird was really scared. Nem komoly. Komoly, átváltozott macskával. Mom and Dad didn't even look at me. Jó, hogy nem csináltak éppen valami már.
Azt már mérem el szerintem. Nem tudok magasabbra felmenni. Viszont ott van egy szélcsengő érdekes helyen. Ja, ott a karácsonyfa, meg az ajándékok, ég a tűz. Vagy le kéne érkezni, vagy nem tudom, a madarat kéne követni. Azért bemutatja az éli fény a monitorra. Ja! Jó. Túlma sokkal sötétebb volt. De most levadásztuk ezt a szegény madarat. I jumped and I almost got her. De mérges. I could tell she was getting really tired. Now I was up in the big tree. I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. I gobbled her up. Nah. And suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Ez nagyon komoly, ilyet még nem is láttam játékban. A macskás is jó volt. Rabbits. De csapni egy... Ott egy nyúlt, csapjunk le rá. Kurva. I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Predator. A mama rabbit. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. And suddenly, De kislának is vannak ilyen érdekes gondolatai, és szadista. Baby shark, I rolled off the cliff and into the ocean. Now, I was hungrier than ever. Mekkora bejárható rész. Azt kell felejteni mérgezés. Mindent megeszik ez a gyerek. I tore off her flipper and it tasted really good. Olyan éhes, hogy ilyeneket álmodik.
Találok pókert. Nagyon szokatlan ilyen játék. Ó, húzza a vércsíkot. Grabbed on tight. But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Mi az? Oli? Itt ezek az autók, ez egy kom. Nagyon jók ezek a feliratok. Karácsonyi zene szóval. Anaconda vagyok. I was big, but I moved real quiet. Van valami ilyen játék, ilyen indie játék, hogy ilyen polipszerű lényel kell ilyen katonákat meg embereket elkapni. Ez eddig, amit láttam a játékból, ez nagyon eredeti. Nem is számítottam rá, hogy ennyire látványos lesz. Ó, elkapjuk a kapitányt. De várjátok, meg itt van egy részeg ember. I was still hungry, and across the water I smelled something new, something I had to have, so I swam towards it. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Óriás pióca. A WC-ből jön ki? Az a rémálom, hogy kibászik egy patkány, vagy valami a WC-ből. Hogy fokozódik a zene, azt is érdemes. I got closer and closer. De most itt vagyunk a mi házunkba, csak nagyon sötét nem. Ja, és bemegy az ágya alá. All my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Ez van a menübe is, ez a családba. Akkor gondolom mindenkinek a története egy. És gondolom akkor most ez lett kipipálva. I got the sense Edie had spent a lot of time here. Mennyi ideig élt? 10 éves? 10 évesen már meg is halt.
I can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. De miért van bepurhabozva minden? This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Edie would have, but Mom didn't like bringing up the Új past. ablakot egyszer én is szeretnék. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. I spent a lot of time in Great-Grandma Edie's room. Így bemegy az oviba, így vesz egy ilyen bevásárlókocsinyi furhabot, és így megkérdezhetem, hölgyem, hogy mihez kell ennyi furhab? Hát csak lezárom az emlékeim. 1930 itt benne lett a ház. One summer, they evacuated the island, but Edie refused to go. For a few weeks, she was a celebrity. I hadn't thought of myself as Edith Jr. for a long, long time. Ezredes, volt az, amit kérdeztél, hogy jó-e az a sorozat a... Melyik rendező volt When az? Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Nem a Dark, hanem amit azelőtt, hogy érdemes-e megnézni, azt kérdezted, és én megnéztem, és nekem annyira nem tetszett. Nem jut eszembe a rendezőnek a neve. Edie gave a big interview about a mole man living under the Finch house. My mom was furious. Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Van aztán... Nem. Ilyen sok kis rendezőnek a filmje van összerakva egy ilyen sorozatba. Halloween előtt jelent meg. Even in her 90s. És van egy részben, ami konkrétan egy ilyen házba játszódik. Egy szigeten. De ezt láttuk, ezt a szobát. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. It was a pretty big trace. Igen, a Del Torónak a... azt hiszem 7 részes, vagy 8 részes. És az utolsó rész, az konkrétan egy ilyen szigetes házas történet. Konkrétan, mint hogyha ebbe lennénk most. Majdnem, hogy... There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. Wow, micsoda beteg. Csinálok én is ilyet Sven majd. gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. Egy mini streamer szoba. Kartonfal mögött. Ilyen fotó előhívó akar lenni. Annyira nem rossz, meg lehet nézni, de a trélere az ilyen nagyon jó volt, így a trélere alapján így mondtam, hogy ezt meg kell néznünk, és akkor így egyiket megnéztük a másik után, és így vártuk, hogy mikor jönnek azok a jó részek, amik a trélerben voltak, és így alig. De összességben nem rossz. Gondolom így mentorált a Del Toro kisebb rendezőknek a munkáit.
Annyira jó, amikor így egy játékban létező dolgok visszaköszönnek. Tomában is egy csomó könyv volt, Observerben is egy csomó létező könyv. Miért van itt leízelve? Nem, mint egy múzeum. Command Center. I knew Grandpa Sam had a twin. And that he never talked about him. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. Oh. How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. I think Calvin always wanted to fly. Nah. Sam! Calvin! Dinner's ready! Coming! But that day, he finally made up his mind to do it. I told him going around was impossible. Maybe if I hadn't said that. Calvin! I'm not gonna tell you again! Maybe if the wind hadn't picked up. Nekem amúgy így tört be a fejem. Then maybe he'd still be here. But I doubt it. I think he'd already made up his mind. That's what I want to remember about my brother. És mindjárt leszakad a hinta. What The the day he made up his mind fuck? to fly. And he did. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. Hát ez elég durva volt. Lehet, hogy After ezért the már funeral, nekem is volt Edith egy broke off ilyen Calvin's half of the room. leszakadt a hinta. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Így lerepültem, és ilyen régi szoci beton pingpongasztalnak a sarkába hátrafelé repültem le. Rohadt jók ezek a mechanikák. Húzd! Hát fasz. Tolni kell. De ezt így megcsinálni. The passages were a pretty tight fit. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Hát arra mi van? Igen, tudom már hol vagyunk. Jó, ez egy ilyen, majd jó lesz ide visszajönni. Ez itt micsoda. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Oda az a macska. Az mióta van itt ez a pizza? Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one.
Old Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. I'm calling it The Surprise Ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Now at 16, she was all washed up. A has-been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Mint amikor a B-turból ilyen kamu megijedéses üvöltést csinált. He slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orcas Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right! Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. Ó, majd akkor ez később. Jó lesz, hogy tovább kell tekerni. Rick hadn't returned. Az elején nem So Barbara went to találtuk look meg. for him, right on cue. She reached for the music box. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. Durva, hogy átváltott ilyen képregény grafikára, mint a 13-ba. A nagyi leperecelt. She found Rick's crutch and imagined the worst. FPS mankó. The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. Finch rattled and grew still. Az alatta lévő kockákban már lehet látni, hogy mi lesz az következő. Oh dear! Oh! Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? Ignorál vele. And she was still holding it when she fell asleep watching the late picture show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Ah! Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Nagyon flash ez a Halloween 80-as évek vibe. Amerikai horror sztoriba volt jó az az évad. Walter, are you there? Walter vanished, but his bedside radio was still on.
Orcas Island police describe the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and was speechless. He was quite smashing. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara. There's gotta be another way out of here. That night, she played her part beautifully. A sejekről nem tud. Olyan durva, nem láttam én még ilyet játékban. Ezredes mindig jó gémeket hoz. Ezért lett kicserélve az asztal. Hagyjunk neki egyet. Ilyen felakasztott, ilyen kanapé hotel. But all she heard was... At the door, she heard whispering. It was coming from inside the house. What's me? Here. You were wonderful. The monsters had come to surprise her. For Barbara, it was a dream come true. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. Ilyen Scooby-Doo-ból a szörnyek kb. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter, hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, Majd lehet, hogy róla is szó lesz. music box is all they ever found of her. Her ear. Now that's what I call a real eerie tale. Kurva jó volt ez a megoldás. Edie told me all Barbara wanted was to be Képregény remembered, az as nagyon... absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Igazából mindegyik nagyon egyedi volt eddig. Ilyen horror történetek vannak. Hát akkor lehet, hogy a kisrác lesz a következő. Ha csak nem lehet még innen is tovább menni. Hát ott nincs
nincs más, amivel így interakcióba lehetne lépni. Jó, akkor menjünk vissza. Hát úgyis ki volt nyitva a folyosóra egy rész. Szerintem a lépcső alatti... Igen, a lépcső alatti zenedobozt kell megnézni. Nem tudom, hogyha az elején All those times I played with the music box and never found the basement key. többet játszottunk volna, nem tudom, hogy ki jött volna, bár itt is most azt mondja, hogy eddig sose jött ki. A kurbli. Edithből a varázsló szikra jobban illet volna hozzá. Nagyon kísérteties. Így csinálták ezeket a faszeleteket ilyen preparátumokhoz csinálták, vagy ahhoz az asztalhoz. Mom said the basement was off limits, unless I wanted another tetanus shot. I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. I thought maybe she was hiding presents. It turned out she was hiding a lot more than that. Ez a motorhang. Még sötét van. I remember asking Mom once about where Walter had gone. Most ezt a generátort, She said after Barbara died, he got as far away as he could. If there's a pattern in all these stories, I think it's that none of us has gotten very far. A Passinak a története. Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. Igen. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. Milyen losztos. But after a few days, I settled into a routine. That's what kept me sane. Having a schedule, living for today. Mindenki konzerves babot eszik az ilyen, vagy konzerves barackat az ilyen túlélős filmekben. But if you wait long enough, you get used to anything. Az Út című filmben. Even a monster on the other side of the door starts to feel normal. Almost friendly. And then one day, everything just stopped. Whatever that thing was, it was gone. Maybe it got tired of waiting. Or maybe I just got tired of being afraid. It wasn't it? It's been a week now, the longest in 30 years. I'm done waiting. Elfogyott a barack. I have to leave. Well, I still can. De mit lehet itt csinálni azon kívül, hogy... Kb. Semmit. Mármint a két élő.
Nagyon részletesen be van rendezve minden. Kurva jó. I know it's out there, somewhere. Még egy kicsit Whatever nekem killed Barbara. erre a feelingre a Life is Strange Molly. emlékeztet, bár ez teljesen más játék. And Calvin. Ez a seprű. Maybe this is all a mistake. De nem. Ja, hogy be van falazva és ki kell tölteni. But I need to stop living the same day. Even if it kills me. Whatever's out there, I want you to know I'm ready for it. I'm going to appreciate all of it, especially the food. I don't mind if I only have a year left. Or a month. Or a single week. I'd be happy with one new day. I can already imagine the sun on my face. Elég komoly. Még para belegondolni így a... Walter died when I was 6. I can't believe my mom never told me he was down here. 30 évig itt túlélt, aztán meg... I'm sure my mom was felbasszol. trying to protect me. Egy megvilágított kép. Vannak ilyen vonatmániások, valakire nagyon beakad a vonat. Ott mitől lehet? Meg a buszok. Sötét van. Nem tudom miért ilyen sötét, nagyon jó lenne ennek a játéknak valami világosítás. Kíváncsiak, hogy most akkor tél van? Itt telt az idő. Volt. Yeah. Kurva sötét van. Most nem tudom, hogy ott lent még lehet-e valami. Elkezdjek fönt keresgélni. Only one restaurant would deliver to our house. We had Chinese a lot. De hát ezt nem hiszem el, ennyire sötét. Ez valami állandó probléma játékokban. Másképp meg lehet, hogy nem lenne ijesztő. Nem tudom, vissza kell-e menni talán, hogy fönt keresgéljek? Ránk esteledett itt szerintem. Kezdtük el.
Valami még nem van. Az agregátort inkább a háznak a világítására kéne átkötni. Hogy hallod, én most így feljöttem, és lehet, hogy ahol az öreg kiment a vasút vagy vonat elé, oda kellene lemenni. Még az anyjáról se volt szó. The claustrophobe. És tényleg én meg bejártam a félházat. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. But if she never told me about an uncle under the house, I can only imagine what else she was hiding. Ide dobta a I don't want to szemetet. make the same mistakes she made. Trying to bury something that's still alive. Now that there's only one of us left, or maybe two, I thought it was time I heard the stories for myself De itt milyen vonat járt? Itt ez nem egy szigeten van? and found out what happened to everyone else. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Maybe we believed so much in a family curse, we made it real. Össze volt kötve a sziget a szárazföldet, meg villog valami azon a másik kis zátonyon. I don't know if I should even be writing this. Maybe it'd be better if all this just died with me. But I thought you should know about your family. And the history you're a part of. Olyan be fogunk úszni. Szerintem itt szakadt le ez a... Tehát ez ilyen félsziget volt. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. Ja, Bálint, Hali. I think the people in these stories believed them, for what that's worth. Tényleg nagyon készült a világ végére. And when you look at the house, that history of imagination and stubbornness and madness, any of it seems possible. Animációs mese, hogy fel, azt hiszem, abban volt egy ilyen ház. De most lehet, hogy a teraszra ki tudunk menni. Honnan?
I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. Ó, mondd, hogy ez egy lámpa. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? It's embarrassing for me to admit this, but the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. 3 of the gerbils are mine, and 2 had been my fault. Ó, remélem a macska nincs itt, a Molly, vagy hogy hívták? Még nincs itt. Sven built the house, but it was Edith who designed the cemetery. I'm sure Odin's monument had been Edith's idea. My mom was always trying to move on, but for Edith, the past never went away. She could see it poking out of the water at low Ó, most meg tide. fogjuk tudni, hogy mi van ott azon a kis... Hallod, szabad szemmel jobban látok. Edith said she dreamed about the old house every night. A régi, ami belecsúszott a vízbe. Komoly. Edith's side was always easier for me to understand. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. She lost 2 of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us. There's so many things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me to come back someday. Ó, And a find everything out lombház. for myself. Ahova a macskával feljöttünk. But looking back on it now, if she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. I never met Grandpa Sam, but I think he and my mom had a lot in common. Na, a szülők szobája. They were both pretty intense. Hát nem tűnik annak ez a Sam spent környezet, his life mint shooting hogyha ilyen photos, idegesek but lennének. Mom said he got nervous being in front of the heves. camera. I guess we're all afraid of something. Hát minden ilyen szentélynek tűnik. Ó, itt megint egy ilyen titkos hely. Megint az egyik gyerek. De várjatok, ez most itt mi? Mi az a minden ilyen katonai? Hány gyerekük volt ezeknek? Menjünk csak vissza még a fői szobába. Szerintem még ott nekik is a történetük ott lesz.
Volt valami eljegyzési gyűrű, vagy ilyen házassági gyűrű. Repülőjegy. Instead of hiding from death, Sam seemed to go out of his way to meet it. Ja, szerintem ilyen csatatéri fotós volt, vagy tudom. Őt egy selfie-t magáról az öreg. Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are gonna last a lifetime. Hmm? Am I gonna have to shoot anything? It's a hunting trip, Dawn. Shooting is strongly encouraged. Shouldn't we be leaving? Just want to get a shot of you, Dawn, then we can take off. Ó, ez egy vadászpuska. I'm over here, Dad. What? Perfect. It's gonna rain the whole weekend, isn't it? Please just take the damn picture. Hey, language. Vigyázz a szádra, mert nyomok egy tastit. I will never forget this weekend. Okay, got it. I'm gonna take some pictures, okay? Just be careful. That camera's older than you are. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. The sparrow. Aw. Egy képet lehet ezzel nyomni. Hogy valami rejtélyes paradolgot vegyünk észre itt a zoomolgatás közben. Kenu a kis szigeten. Mit kell lefotózni? Definitely should not have drunk all that coffee. Pater oda hugyozik. Hey! That's a keeper. Nothing quite like being outside. I'm just saying, I'm not always gonna be here, Dom. You'll need to remember this stuff, if you want to survive. I'll be fine, Dad. You know who else thought he was gonna be fine? Some guy who died. Dawn, I'm being serious. I know, Dad. You're always serious. Doesn't being out here make you want to chill out? Well, to tell you the truth, I haven't been out here in 20 years. Pater, vegye egy GoPro-t legközelebb.
Last time I was with my brother Calvin. Man, that was a great trip. Dad! Good eyes, Dawn. Úristen, csodaszarva. Before you take the shot, let me get a picture of you. Még egy szép emlék, hogy... Az meg azt hittem, hogy a gyerekkel fotóznak, de most lőni is fognak. Azért feled meg akartam dicsérni. Nem áll. Az... Great shot, Dawn! Ne. I'm proud of you, Dawn. Always remember that, okay? Beteg ez a faszi. Dad, it's twitching. I think That's it's totally normal, Dawn. Just focus on the camera. Try not to think about... Dad! Mi a fasz? Ne. Ez teljesen normális. Jézusom. Szép emlék volt. Of all these stories, that's the one I wish most that my mom had told me. Azt a kurva. Hű. Walkie-talkie van az ágya mellett. És a muterja az... Muterjáról nincsen valami info. Muterjáról egyelőre nincs. Hol lehet a... Minden ilyen vadászós, meg ilyen háborús téma van. Jó, menjünk akkor gyerek, várjátok? Még egy vitrína. Ja, ott a puska. Francia idegen légiós is volt. Azért van ilyen kitüntetés. Paplaciket. After Sam died, my mom and Edie got really close. They'd both lost a lot. Ez 3 fiú gyerek lehet. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. I think he saw things the rest of us don't. Itt a varány. A fasz kell csinálni ezzel a varangyal? Támad a varány! Hand over, Gregory. It's time to... Hold on, sweetie. Hello? Sam, I told you I don't want to talk right now. I wonder what he saw. What his world was like. Reminded me so much of Calvin. Olyan komoly. Lost in his imagination. Mi a... Ez mit szívtak? Ne. Az lesz a vége, hogy valami...
hajszárítót belebasznak a vízbe a békával. Rá kell ugrani a bálnára? Jézusom! Gyerekek, ez betétve kéne. I know how silly it sounds. That I worried about a baby being too happy. A party! Sorry about that, Gregory. I know you did everything you could. Elrontották a bulinkat. Maybe if I hadn't called that night. Damn it. Szoftver. I wish he could have told us. Lehet belefullad a kádba? About the world he saw. Basszus, ez a jó után. There's so much I don't understand. About Gregory. Subnautica. About everything. Ne köves maradj! I'm sure he's happy. And he'd want you to be happy too. Good luck, Kay. És mi volt, hogy halt meg? Egy éves volt. Szerintem ez belefulladt. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet... A poem for Gus, who always said the wedding was a bad idea. Our father never hit us kids, at least not very hard, before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. Mennyire jó ötletek vannak már ebben a játékban? My father made him come, of course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. De meg bele fog csapni a villám. Nem akad bele nagyon semmiből. Mondjuk ezt a londoni időjárás nem tudnám megszokni, vagy nem tudom mi ez a... Szerintem ez ilyen... I tried to talk him out of it, but though he'd never met her, we don't need a stepmom were the words that I now pronounce you husband and wife. Make this cry. Ja, hogy ez egy esküvő.
Ez itt micsoda? Ez valami hajó? Vagy... Ne. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined and as a sign held up his middle finger. Fuck you, asshole. The wind picked up, and panicked geese appeared and quickly went. But all the humans did that day was go inside the tent. Húha, jön a vihar. Ebből tényleg az lesz, amit mondtam. Jézusom! The rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. Jézusom! Elvisz az írma, ne! Jaj! Nagyon beteg ez a game. Full of angry power. But all my father said to this was, make the music louder. Az igen. Szia nász népe. Pappal együtt. I wish that I could truly say I thought about you on that day. Out there on the beach alone, just you, the wind, the sea and foam. But I didn't, until we found you. She never talked about him, but Mom told me once if I was a boy, they were going to name me Gus. Ez hogy halt meg? Ilyen rossz gyerek volt. És itt föl lehet mászni. Mi volt a középső? Ez senki? Down. Van olyan név. Menekülési útvonalak. Nagyon érdekes ez a család. My mom moved up to the loft after her brothers died. Ilyen felköltözött tetőre. At the time, it was as far away as she could get. Az egyik a pincébe lakik, másik a tetőn. Ott a Szent Biblia. She spent a summer building houses in Calcutta, where she met my dad, Sanjay. Gamergép. Streamer Hokedli. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. Religion was another thing my mom never talked about, but I think it helped her a lot after her dad died. Louis was born a year later. Na, tákolmányon vagyunk? When my dad died, I don't think Mom knew where else to go. I'm sure Edie was happy to have her back.
Ugye ebben ezekben nem hullák And to see vannak. kids in the house again. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. And for a while, things were good. Mi van? Ez egy osztályterem itt benn? But it didn't last. The beginning of the end was Milton's 10th birthday. Még világította, When hogy Edie is gave van. him a castle. Ó, itt volt a játéknak a borítóképe, szerintem az a monokróm. Festett valaki? I think Edie was happy to finally have another painter in the family. Télen kell fölmenni. Mi az a kötél? Ja, azt hittem oda megyünk majd, vagy ott leszünk most fönn azon a lavellás kiegészítményen. Milton Finch in The Magic Paintbrush. Van ebbe valami? Ja igen, nem mentem végig. Azt hittem, hogy csak ajtót festett magának. Nek miért ilyen rövid a története? És szimplán eltűnt. Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. Olyan komoly kuckok vannak itt. Whatever Milton had found in the house, Mom didn't want it getting out. Hát akkor most megnézzük ezt a statikailag Mom definitely blamed Edie, but I think Louis blamed himself. After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. Tehát ebből a vihar kihordta ide ezt a sok ilyen
Romot és abból csinálták. Hoppá, ott a vízipipa. Smokebox az a Lewis's room hely. smelled very, very familiar. That part of him lived on. Mondtam én. Itt a Nintendo Wonderland Turbo. Gamer szoba. Dear Mrs. Finch, as Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance abuse. Newly sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. Nah. He kept working at the cannery. But he withdrew part of himself. In our sessions, I saw the same behavior. His mind began to wander. Ilyen monoton munka mellett nem csodálom. I asked him to describe it. He said he started small. Hát meg lehet levágja a imagining a kezét. labyrinth. He'd feel his way about. Then something moved. Bats. Mik ezek a rohadt állatok? Denevérország. Arra, hogy nem tudom mikor lesz itt baleset. Visszaértem. Halak. Ja, hogy ott középen. Oh. And things that have not names. Ah. He knew it was all in his head. What? Ja, hogy ez össze van a két játék kötve. I had hoped he'd find himself.
But he found something more. Lol. I worried about him then. Daydreaming at the cannery. Konzervgyár. I spoke with his boss. But he said Lewis had become a model employee. Methodical, tireless, focused. Én már most nem tudnék hallagon dolgozni. Rohadt csinálmas. Like a whole new Lewis. So I let him go on. I even encouraged him. It seemed very promising at first. Durva, hogy egyre jobban kibontakozik, és majd miért nem fog észrevenni, hogy gondolom valami baja lesz. On the edge of a city he named Lewis Topia. He built the city up slowly, brick by brick. Ez elképesztően jó. Then he made musicians. And songs for them to play. He talked about starting a band. And he was always humming something. Magát a sormunka a szallagon. Every day his imagination grew stronger. A gombás halat nem adom. He no longer spoke at the cannery. But his chopping was as reliable as ever. Then one day it struck him that all the cheering crowds, even the stones under his feet, were all in his imagination, so he could do whatever he wished. He held an election for mayor. Választanak királyát. They begged him to stay, but his mind was already wandering. It became a game for him. Damn. He'd conquer a city, then immediately push on. Alakat. New Louisville. St. Louis. He started drifting away from our reality. Minneapolis. Until one day he forgot to go home from the cannery. Even as his mother pleaded with him, part of Lewis kept sailing on. Két pofázik. Olyan elbambult a gyerek, már nem tudom mozgatni a kezeit. In Lewisburg, he heard rumors of a handsome queen. The queen was on her own quest for sinister serpents. Tudom, hogy te döntöd el, hogy folytatódjon a mese. He followed the sound of her
silver harp. Ilyen Dungeons and Dragons-os. His chase led him to a golden palace east of the sun and west of the moon. Even then, his logic remained sound. He knew the world was all in his imagination. Tehát kilépett a Matrixból, már nem lát semmit. A halak But he was so vannak. proud of having created it. Haver. In his own eyes, he'd become something greater than a king. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. And then it struck him that the real Lewis was not the one chopping salmon, but the one climbing the steps of a golden palace. My imagination is as real as my body, he told me. It was hard to argue with him. Bombás halszimulátor. Lejárt a műszak. A kurva. Mi az a vér? És a halfeldolgozó miatt. Egy szív egy kis rekket a pipából, gondolom. Began to forget the world we know. I think it pained him to remember Lewis, the cannery worker. Milyen szagok lehetnek He ott? began to despise the man with a royal contempt. Szegény droid. Haver, mennyit szívtál? Haver, te már vagy önmagad. Hallal kéne pofán basszni. Nagyon be van állva. Valamit ide kéne lehet hozni neki. Ezzel a lapáttal kéne hátba basszni. Kérösd. Hát most ez a történet speciál, a srác, ez egy kicsit ilyen rogos. Tehát ilyen melót nem is biztos, I still thought I could save him. Józanul lehet bírni. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. The palace would be packed with his companions. Including the wise Calico who insisted on inviting him. Ott a macska. Molly. Azt még közelével ki van rúgva. His queen waited, holding his crown.
There's only one thing left to do. Bend down his head. Nah. And the rest I think you know. Mrs. Finch, your son was a kind man who will be missed by all of us who knew him. Valamelyik konzervben ott van a fia. My brother was really cool. I wish you could have met him. Az egyiket Odinnak hívják. Hát a másik irányba kimenni? Dehogy nem. Na. Azért a hegyek meg a fák elég szépek. My mom told me to start packing. Ezt itt tengerparti városokban hát ilyen melót kapni, jól megfizetjük, de a legtöbben nem bírják sokáig. Hát igen, mert főleg nincs más munka ott. Norvégiában is, meg csomó ilyen helyen, ahol csak ez van. I wish we'd stayed. But I understand why we left. Az, hogy sötét van. My mom ended up leaving everything behind. Ja, igen, mert ugye azért jöttünk ide fel, mert azt mondta, hogy a terje az elköltözött a tetőre. Akkor már nem aludtak együtt az apjával. What happened that night had been coming for a long time. Maybe it should have come sooner. But it had to end one way or another. All that's left now is to tell you about that last night. Ez a toll volt a naplóban. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a word. Until supper, when she raised her glass and said, "To our final night together, and all our final nights apart." Grandma, you know what I said about alcohol. Some of your medications are very Edith, specific. I left a present for you in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. Mondta ezredesre, nagyon szomorú. The power had been shut off that morning, but Edie always had plenty of candles. When my mom sealed the library, I don't think she knew about the other entrance. Or that Edie had a key to it. Hol van titkos bejárat? Azért a könyvtárba gyártják, az nem biztos, The thing you're afraid of isn't going to end when you leave the house. Edith has a right to know these stories. My children are dead because of your stories. I think it's best if Edith and I leave tonight. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? Nem bírom kinyitni a könyvet. Dear Edith,
There's so many stories I wish I could tell you, but there's only time for one. This is about what happened on the night you were born. That night, the tide went way, way out. It was the first and last time I ever saw the old house aground. There'd been an earthquake out in the middle of the ocean. Lehet, hogy a régi házba visszahúzódott a víz, és be lehet odáig menni? God, it smelled awful. You know, I've seen that house every day of my life. But I never thought I'd go back to it. Ja, vissza lehet When akkor the fog térni. rolled in, I lost my way. I got turned around. For a while, I wondered. I started seeing things. Things I'd forgotten had ever existed. But when I saw them, they felt like old friends. That night, a lot of things came back to me. Or maybe I came back to them. Régi varrógép azt Things I can't explain, but that I need you to try and... Edith, what are you doing in here? It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it! Let go! Történetem. I kicked and screamed, but Mom dragged me to the car. I never saw Great-Grandma Edie again. The next morning, the band came to pick her up, but she was already gone. Mama! After that, we moved around a lot. We both tried to make the best of it. A few years went by. Iszonyat jó ötletek vannak. My mom didn't like to talk about it. But she started getting sick a lot. The rest happened pretty quickly. She got better for a while, and then she didn't. And then I was alone. The last Finch left alive. Utolsó élő fény. Until I found out about you. I'm still not sure what to tell you about all this. If we lived forever, maybe we'd have time to understand things. But as it is, I think the best we can do is try to open our eyes. And appreciate how strange and brief all of this is. This journal was supposed to be for you. But now I hope you'll never see it. I just want to meet you and tell you all these stories myself. Ja, mert ugye... But I guess if you're reading this now... Mondta, hogy terhes, talán. Tehát, hogy gyereke lesz.
This is where your story begins. I'm sorry I won't be there to see it. It's a lot to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be amazed that any of us ever had a chance to be here at all. Good luck. A főszereplőnk is már meghalt közben. Hát srácok, ez nagyon kegyetlen jó, az kicsit rövid, de eszméletlen jól van ábrázolva képileg, és látszik, hogy ez készítőknek is egy ilyen nagyon mély, akár még lehet, hogy személyes dolgokat is felelő történetük. Köszönöm szépen ezredesnek, erről én megmondom őszintén nem nagyon hallottam, abban az összeállításban láttam, amit Eszter is kiposztolt. Viszont az ilyen típusú játékok közül én csak talán a Vanishing of Ethan Cartert, Dear Esther, nem is tudom még mi ilyen típusú játék. Az Among Us Sleep volt még ilyen. Ez olyan magasra tette a mércét ilyen story-base alapú történetek közül. Talán ez az egyik legkomolyabb, legmélyebb, amit eddig láttam. Nagyon jó megvalósítások voltak, tényleg minden egyes sztori nagyon érdekes volt. Hát meghalt mindenki, illetve ugye gyereke lett a Finch, az Edithnek. Mert amikor a háznak a tetejére másztunk át arról a fáról, akkor mondta, hogy talán nem kéne ezt csinálni 20 hetes terhesen. Lehet, hogy a történet elején, de nyilván mikor visszament, akkor még élt, és a végére már a gyerek vitt, akkor ezek szerint virágot a sírjára, mert mikor azzal a kompal mentünk át, akkor ott volt egy ilyen virágcsokor a kezébe. Bár minthogyha a női ruha lett volna akkor rajta, nem tudom. Vagy lehet, hogy csak ugyanolyan virágot vitt neki. Hát, hogy ez volt a kedvenc virága, azért nem tudom. Jó volt ez a bunker is ott az a pincében. Ők azt hittem, hogy még lesz egy-két történet kibontva, mert a mamájának a történet az így félbeszakadt. Bár lehet, hogy ebben benne van az is, hogy a nézőre vagy a játékosra bízzák azt, hogy többit azt már nyilván könnyű kitalálni, vagy így lehet, hogy sejtelmesebb. Vannak a teszterek. Szóval a Del Torónak azért lehet, hogy érdemes belenézni ebbe a legújabb minisorozatába. Az utolsó rész legalábbis, nézzétek meg, nagyon hasonlít erre a játékra. Ott a Giant Sparrow. Nem tudom, itt az Odin, az most kimaradt, vagy
Csak ő maradt ki, nem? Az Odin az nem tudom, és ez ki volt? Meg akarom nézni, kíváncsiak, hogy... El lehet egyáltalán így is jutni a végére, hogy... Aha, amikor itt az ablaknál mászkáltunk, akkor én ugye a szülőknek a szobájába jöttem be, és lehet, hogy egyel utána, ha mész, akkor itt van ennek a szobája. Az egész ház olyan, mint egy múzeum. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune and misfortune. Akkor ez Norvégiában játszott. Én mondjuk azt hittem, hogy Angliában, de pont a halas munka kapcsán Norvégiát hoztam fel. Ez nem lehet pörgetni? Odin Finch buries the latest victims of the family curse, his wife Ingeborg and their newborn son, Johan. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Odin's daughter Edith, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Nem tudom, hogy most ide egyetembe lehetett mászni, és vagy ez így a történet utáni after extra. His daughter Edith is already dreaming of a new Finch house. Volt története. Aha, szerintem akkor lehet, hogy ez egy ilyen extra volt. Hát srácok, akkor ennyi volt a történet. Látom. Igen, és meg is kaptam az achievementet, hogy... Akkor igen, ez valószínűleg ez ilyen... When Edith told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Hát nagyon megindító volt, és nagyon durva. Örülök, hogy ezt így mondtátok. Nem is tudjuk, hogy ezek véletlenek sorozata volt, vagy tényleg valami átok. Hát elvileg családi átok, azt mondták, bár meg volt egy csomó ilyen baleset is. Even in her 90s. Sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Hát tényleg itt voltunk. Akkor csak az asztal maradt ki, és akkor ezt... akkor ezen kívül mindenkit szerencsére megtaláltam. Hát srácok, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, meg köszi a játékot ezredes, ez nagyon jó ötlet volt. Ezt még megmutatom Eszternek is, mert mondtam így a stream elején, hogy nem tudtuk megoldani. Most ebbe a stúdióban nem tudom itt azt megcsinálni, hogy ketten legyünk egy gépnél, viszont külön-külön gépnél megoldható a streamelés. Hogy régen voltak főleg ilyen streamek, de akkor még másik helyen voltunk, és az több hely volt. Szerintem ez mindenképpen egy jó kis játék, ami ilyen típusú játékoknak a sorozatát mindenképpen így felemeli. Mi kellett volna szedni? Na, jól van. Akkor köszi szépen a figyelmet, legyetek jók srácok, hamarosan találkozunk, addig is sziasztok, Haljali! Ha tetszett a stream, kövess be a Twitch csatornámat, iratkozz fel YouTube bot csatornámra, kövess Instán, gyere a Discord szerveremre, vagy a Facebook csoportomba, esetleg a Steam csoportomba is. Vagy ha ez nem lenne elég, iratkozz fel a Piscatel Classics YouTube csatornámra. Ha szeretnél még ilyen tartalmakat, támogass Streamlabs-en, vagy Paypal-on keresztül. Linkek a leírásban és a videó alatt a névjegyzékben.
És kurva jó vagy, bassz meg!